Jó estét kívánok, kedves nézőink, köszöntöm Önöket. Híradónk után magazin műsorunkat láthatják. A múlt héten szombaton rendezték meg a hagyományos Padrakúti falunapot. Mai magazinunkban elsőként erről láthatnak egy összeállítást. Úgy tetszik, hogy jó helyen van, jó helyen vagy. Úgy tetszik, hogy máskor is, hogy máskor is. Hogy kulassunk át egy nagy sétát, egy nagy hét órán. Kulassunk át, mégi nem adják. Kulassunk át egy nagy sétát, egy nagy hét órán. Kulassunk át, mégi nem adják. Kulassunk át, hamar vég elég. Hamar vég elég. Zsúfolásig megtelt a Padrakúti művelődési ház udvara a délelőtti programokra. Mi várta itt a résztvevőket? Hát természetesen indítottunk a hagyományos főzőversenyünkkel. A főzőversenyre idén 7 igen nagy létszámú csapat jelentkezett. Nagyon örülünk neki, hogy fiatalok is, egészen fiatalok, 14 évesek is neveztek a főzésre, és igen szép eredményt is értek el. Természetesen zene és színpadi programok is várták az érdeklődőket. Fellépett nálunk a Popisic tánccsoport, akik Halimbáról érkeztek. A helyi szivárvány óvoda gyermekcsoportja mesével és egy kis tánccal is megörvendeztette a közönséget. Ellátogatott hozzánk a Jubiláte női kar is, akik vidám slágereket énekeltek. Ugrálóvár, csillámtetoválás, arcfestés, rajzolás, és természetesen nem maradhatott el Csaba se a Luffy bohoc, tehát ez mind-mind várta itt a gyerekeket és a felnőtteket a mai délelőttön. Volt egy zöldséges stand itt az épület bejáratánál, ez mi volt? Hát ez az idei újításunk, a Kiskertem kincsei elnevezésű megmérettetés, hiszen mondták, hogy nagyon sok kiskert van, és nagyon soknak a hobbija a kertészkedés, és az idei év nagyon kedvezett a zöldségeknek, gyümölcsöknek, ezt láthatták is, hiszen gyönyörű kosarakat készítettek, és ezt is zsűrizte a főzőverseny zsűrije. Nagyon aktívak a padrakútiak a társadalmi élet minden területén, hiszen számos szervezet képviselte magát itt a falunapon is. Hát tulajdonképpen itt a művelődési házba jönnek össze ezek a civil szervezetek, közösségek, csoportok, és mi napi szinten tartjuk a kapcsolatot egymással. Természetesen a falunap az egy akkora nagy ünnep itt nálunk, hogy ennek az előkészítése is mindig úgy történik, hogy ezek a civil szervezetek összefognak, összejönnek a vezetők, megbeszéljük, hogy ki miben tud segíteni, ki mit tud felajánlani, és tulajdonképpen így alakul ki ez az egész nap. Nem mernék belekezdeni, hogy felsoroljam azt, hogy ki mindenki segített a mai napon, ki ezzel, ki azzal, mindenki egy kicsit beletett, kaptunk birkát a népkonyhához, tehát nagyon-nagyon sok segítség volt. Mondom, a neveket nem szeretném felsorolni, mert nem szeretnék kihagyni senkit. Honnan van ez a gulyás ágyú viszont a népkonyhához? A gulyás ágyunk egy helyi fiatalember tulajdonában van, és ő szerintem valószínű, hiszen ő is részt vesz a falunap szervezésében, nem véletlen vásárolta meg és újította föl. Ez szerintem benne van az is, hogy itt a falunapon mindig itt diszelegjen nálunk. Mi lesz a délutáni program? A délutáni programunk úgy alakul, hogy mindenki jól lakik, aztán hamarosan érkezik a Bányász Fúvós zenekar, és természetesen velük együtt nekiindulunk a nagy felvonulásunknak, ami 2 órakor fog indulni. Bejárjuk a falut egészen a két falu végén keresztül Csertelepen át, majd visszaérkezünk ide. Akkor egy kis pihenő, mindenki hazamegy, átöltözik, és akkor érkeznek 8 órára Postás Józsira, és utána a bál a Wolfram együttessel.